Következő vendégem pedig Hollik István, a KDNP országgyűlési képviselője. Jó estét kívánok! Jó estét, Kecsó! Magyar Péterről is szeretném kérdezni, de mivel ma parlamenti ülés volt, sok minden elhangzott. Orbán Viktor azt mondta, hogy reményeik szerint egy-két nap, és a Ferihegyi repülőtér visszakerül többségi állami tulajdonba. Hogy kell ennek most elképzelni akár az elszámolását, akár a megvalósítását, mert amikor az első hírek jöttek szembe, már akkor is nagyon erősen kritizálta az ellenzék ezt a lépést. Hogy kell elképzelni ezt a jelenséget? Bonyolultan. Tehát ez egy rendkívül bonyolult konstrukció. Tehát a néhány nap akkor még nem zárul le. Tehát azt gondolom, hogy azért ugye már sok hónapja húzódik ez az ügy, de ami szerintem egy magyar állampolgár számára fontos, fontos tanulság, hogy a baloldali kormányok eladták a stratégiai nemzeti vagyont, köztük a repteret, mi pedig visszaszerezzük a stratégiai vagyon elemeket, köztük a repteret is. Ez pontosan mikor fog lezárulni, én azt kívánom magunknak, meg a kormánynak is, hogy minél előbb, annál jobb, de egy biztos, mi visszaszereztük, a baloldal eladta. Ha több részletet tudunk, nyilván akkor jobban tudunk erről beszélni, viszont a parlamentben úgy tűnik, hogy a miniszterelnököt folyamatosan és az elmúlt pár hónapban a kormányzó pártokat folyamatosan bírálja az ellenzék a kegyelmi ügy kapcsán, hogy nem megfelelő a rendszer, nem nyilvános a kegyelmi döntés tartalma, és ez a pár hónap alatt nem változott, ahogy az ellenzéki felszólalásokat látom. Mennyiben gondolja azt, hogy a szigorítás, a gyermekbántalmazás, családon belüli erőszak visszaszorítása érdekében tett lépések majd ebben konszenzust eredményezhetnek a parlamenten belül? Hát egy dolgot tegyünk tisztába, alapvetően azt gondolom, hogy a kegyelem adása, a kegyelemmel kapcsolatos jogi szabályozás jó, de ez egyetlen egy köztársasági elnököt sem ment meg attól, hogy rossz döntést hozzon. Ettől függetlenül egy helyen mindenképpen be fogunk avatkozni, ahogy ezt a miniszterelnök úr annó megígérte, és egy helyen szigorítani fogunk, gyermekekkel szemben elkövetett bűncselekmények esetében nem lehet kegyelmet adni. Ezt megígértük, meg is fogjuk csinálni. Viszont a mai parlamenti üléssel kapcsolatban nekem annál inkább föltűnő volt, hogy mert a baloldal vágyait, amit most sokat szor elismételtek, azt már sokszor meghallgathattuk, abban a változás nincs. Viszont az feltűnő volt, hogy azért mégiscsak az elmúlt hetekben olyan háborús pszichózist tapasztalunk Európában és világszerte, most már sajnos a NATO-ban is, hogy azt gondoltam volna, hogy hát ha Magyarország sorsáról beszélgetünk komolyan a Nemzet templomában, akkor mondjuk ez egy olyan téma, ami érdeklődésre számot tart. Most volt néhány ülés, amikor ez volt a fő téma, most kicsit kevésbé lehetett ezt észrevenni. Konkrétan nekem az volt a feltűnő, és nem először láttam már ilyet, hogy a baloldal ezt a témát kínosan kerülte. Pedig azt gondolom, hogy Magyarország jövőjét leginkább továbbra is a szomszédunkban zajló háború, illetve az azzal kapcsolatos eszkalációs kockázatok érintik, és érdekes módon a baloldal Magyarország jövőjét alapvetően befolyásoló ügyekkel nem foglalkozik. Láttunk már ilyet, hát emlékezhetünk rá bevándorlás tekintetében. Ugye először elmondták, mi a valódi álláspontjuk, aztán rájöttek, hogy az éppen pont az ellenkezője annak, ami a magyar emberek álláspontja, és utána a taktikát váltottak, és úgy maradtak bevándorlás pártiak, hogy erről nem beszéltek. Én sajnos ugyanezt látom itt, hogy most úgy maradtak háborúpártiak, és úgy támogatják a háborúpárti szövetségeseiket Európában, meg azon túl is, ahonnan a pénzt kapják, hogy erről már nem beszélnek. De azt gondolom, hogy ez egy álszent viselkedés. Akkor térjünk át Magyar Péterre. Nagyon érdekes megnyilvánulása volt, mert ugye több tízezer ember volt az utcán, és azt mondta, hogy vitára hívja Orbán Viktort, Gyurcsány Ferencet is, de neki az is elegendő, hogyha egyik a másikat megbízza, mert lényegében az emberek is tudják, hogy a három oldal, tehát Orbán Viktor, Gyurcsány és Magyar Péter, az csak kettő valójában, minthogyha egy platformra tette volna a DK-t és a Fidesz-KDNP-t. Mit szól ehhez? Azt gondolom, hogy nyilván ez egy, tegyünk úgy, mint hogyha komolyan kéne venni egy komolyan nem vehető ajánlatot,
De én azt gondolom, hogy amit a Fidesz-KDNP letett az asztalra az elmúlt 13 évben, az nyilvánvaló. És egyébként az megmérettetett már nagyon sok országgyűlési választáson. Amit Gyurcsány Ferencék tettek, az is mindenki számára ismert, és az is megmérettetett már kettő országgyűlési választáson, 2006-ban és 2010-ben. És 2010-ben olyan messzire kergették el baloldalt a kormánytól, amilyen messze még soha egyetlen egy kormány sem volt, és azóta is megerősítik a magyar emberek ezen álláspontot. Tehát ezt tudjuk, viszont Magyar Péterről ritkán értek egyet a Dollár médiával, most az egyszer igaz ez, amikor a Telex nevű Dollár média leírta a szombati megmozdulás után, hogy semmi sem derült ki arról, hogy Magyar Péternek valójában mi a politikája. Ezt én továbbra is így tartom, egyetértek a Telexel, semmit nem tudunk, azon kívül, hogy a baloldal által egyébként már unalomig ismert velünk kapcsolatos hazugságokat közepes színvonalban vízhangozza. Ez történik, és nekem, mondjam, én látok egy mintázatot. Azt is mondhatnánk, hogy ez az amerikai Péter sor minta, tehát hogy Amerikából egy óceánnal odébbról lehet, hogy logikusnak vagy jó ötletnek tűnik, hogy úgy kényszerítik bele a magyar békepárti kormányt a háborúpártiba, hogy politikai instabilitást idéznek elő. Hát összefüggés lehet az orosz-ukrán háború, hát illetve a mostani. Persze. Én egyértelmű összefüggés látok, hiszen azt láthatjuk, hogy akkora nyomás a háborúpártiaktól, mint még sohasem. És mivel Magyarország maradt a békepártiság egyedüli szigete, ezért ezt az álláspontot meg kell törni. Ezt hogyan lehet megtörni? Úgy, hogyha azt a politikai stabilitást, ami az elmúlt 13 évben ránk lehetett ránk mondani, ezt megtörik. És most ez a kísérlet zajlik, csak hogy ugyanazt követik el már sokadszor, amit korábban is. Tehát nem újítanak, hanem a régi receptet veszik elő. És azt gondolják, hogy ha előhúznak a kalapjukból egy Pétert, korábban Jakab Pétert, aztán Márki-Zay Pétert, most meg éppen Magyar Pétert, akkor ezzel majd el tudják érni a célokat, de innen is jelentjük Pressman nagykövet úron keresztül az amerikai demokrata vezetésnek, hogy nem a békepárti álláspontunkat nem fogjuk feladni. Csak egy nagyon rövid reagálást szeretnék kérni. Magyar Péter az elemzők szerint is eszközökben másolja a kormányzó pártokat, hiszen most is menetet hirdetett. A beszédében pedig arról beszélt, hogy visszavették ezzel a demonstrációval a nemzeti jelképeket, nemzeti szóhasználatot, amit eddig kisajátítottak. Mit gondol arról, hogy ezzel önöket? Ugyanolyan komolyan vehetetlen vádaskodás, mint a többi, amit megfogalmazott. Képviselő úr, köszönöm, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen a lehetőséget.